Híradónkat látják, köszöntöm kedves nézőinket! Két évtizeddel ezelőtt, 2000. június 24-én írta alá pápán dr. Kovács Zoltán, a város akkori vezetője, és József Ábrám, gorlicai polgármester a két város közötti partnertelepülési együttműködést. A 20 éves évfordulóra emlékezett ma délelőtt dr. Áldozó Tamás a sajtónyilvánossága előtt. A kapcsolat tekintetében sok minden történt az elmúlt 20 évben, és a partnerségben még számos potenciál rejlik, fogalmazott pápa polgármestere. A lengyelországi Gorlice és a magyarországi pápavárosok képviselőtestületei elhatározták, hogy a barátság és a nemzetek közötti szolidaritás jegyében a két város között a korábbi évek során kialakult kapcsolatot szerződés kötésével erősíti meg. Olvasható a 20 évvel ezelőtt, 2000. június 24-én kelt szerződésben. Dr. Áldozó Tamás, pápa, mostani polgármestere is részt vett a szerződéskötést megelőző munkálatokban. Én 1999-ben voltam kint egy delegációval, még szintén a kapcsolatokat előkészítendő Gorlicébe, majd rákövetkező évben, 2000-ben József Ábrám, akkori gorlicei polgármester és dr. Kovács Zoltán írták alá itt pápán az együttműködési megállapodást. A szerződéskötés óta eltelt 20 év változatos volt a kapcsolat tekintetében, mondta el pápa polgármestere. Az elmúlt 20 évben sok minden történt. Voltak ennek a kapcsolatnak mélypontjai, olyanok, amikor már úgy tűnt, hogy megszakad a két város közötti kapcsolat, meg voltak olyan évek, amik gazdagabbak voltak eseményekbe. A lengyel barátaink közül visszatérő vendégeink voltak sokáig, aztán néhány év elmaradtak a januári futballtornán a futballisták. Mindig remek csapattal jöttek, nagyon jó volt a gorlicei futballcsapat, szerintem meg is nyerték a pápa kupát, volt olyan időpont. Az utóbbi években rendszeresen járnak a pálkövei táborba egy csapat gyerekkel mindig nyáron, és vettek részt különböző rendezvényeinken, talán arra emlékezhetne leginkább a pápaiak, hogy Rafal Kukla polgármester úr beszédet mondott az egyik október 23-ai megemlékezésünkön. A pápaiak is rendszeresen részt vettek gorlicei rendezvényeken. Leggyakrabban a gorlicei áttörés évfordulójára utazott delegáció, természetesen pápai katonai hagyományőrzők részvételével, de pápai fiatalok sítáborban is jártak Gorlicében. Természetesen erre az esztendőre is voltak tervek, árulta el Áldozó Tamás. Erre az évre azt terveztük, hogy az idei májusi gorlicei áttörés alkalmából tartott gorlicei napokra egy nagyobb pápai delegáció fog majd kiutazni. Olyan intézmények, szervezetek képviselői, akik kifejezetten keresik a kapcsolatfelvétel lehetőségét a hasonló lengyel gorlicei szervezetekkel. Ennek az előkészítésén dolgoztunk, aztán természetesen a koronavírus járvány ezt az utazást ellehetetlenítette, de ezt nem adjuk fel. Én azt gondolom, hogy most úgy tekintjük, hogy emiatt a Viszmajor miatt ez elmaradt, de a következő évben úgy gondoljuk, hogy ezt meg kell tennünk. Lengyel, magyar, kiti a barát, egyiót harcol, issza barát! Sok siket kívánunk, és hamar viszont látásra! Gorlice város polgármestere levélben és videó üzenetben köszöntötte a 20 éves évforduló alkalmából pápa polgármesterét és a pápaiakat. Dr. Áldozó Tamás a jubileum kapcsán úgy fogalmazott, nagyon sok tartalék és potenciál van még az együttműködésben. Hozzátette, ha a járvány az év hátra lévő részében nem szól közbe, pápán szeretnének gorlicei vendégeket köszönteni. Az Erzsébetvárosi nap főzőversenyének bevételét hagyományosan a körzet óvodája kapja. A tavalyi programon több mint 220 ezer forint gyűlt össze, melyből az OVI trambulint vásárolt, de a koronavírus járvány miatt csak az újranyitás után vehették ezt birtokba a gyerekek. Az ajándék nagyon népszerű, jelenleg ez a kedvenc játék az erzsébetvárosi óvisok körében. Válaszolták a gyerekek lelkesen arra a kérdésre, hogy mi a kedvenc játékuk. Dr. Áldozó Tamás polgármester is megnézte a trambulint, ellátogatott egykori óvodájába. Nagyon sok minden változott azóta, hogy én itt óvodás voltam, és azért előnyére. Köszönhető ez többek közt a városrészi nap adományának is. Hagyomány az Erzsébet városban, hogy a főzőverseny bevételét az OVI-nak ajánlják fel. Minden évben
örülök annak, hogy ezt a jelentős adományt jó célra, nemes célra, szakmailag alátámasztott, indokolt célra fordítja az óvoda. A tavalyi összeg 220 ezer forint volt, ebből trambulint vásárolt az óvoda. Jaj, már nagyon régi vágyunk volt, hogy legyen egy nagy trambulin az udvarunkon, mert tudjuk, hogy a gyerekeknek, otthon is sok gyereknek van, és nagyon szeretik, és itt is tényleg egy olyan játék, ami nyáron nagyon jó, aztán később még a tornaterembe is be tudjuk állítani egy nagy szőnyegre. Jutott a felajánlásból futóbicikli vásárlásra is, de a korábbi adományokból került már többek közt szőnyeg, homokozó és benti játék is az oviba. Nyilván a fenntartó az óvodának a működését az biztosítja, de mindig vannak olyan apró, nagyobb szükséges dolgok, amiket ebből lehet könnyen megvenni, mert amíg ez bejárja az útját, ilyen költségvetési rendeleteken keresztül vezetődik, az sokáig tart, így meg azonnal itt a segítség. A gyerekek nagyon örülnek az adománynak, sorban állnak a trambulinnál. Mert akkorákat lehet ugrani, mert meg lehet benne szaltókat csinálni. Tudsz már szaltókat csinálni? Igen. Az Erzsébet városi óvodába is visszatértek már a gyerekek, igaz a nagycsoportosok hiányoznak, hisz ők szeptemberben már az iskolát kezdik. A németországi Teutón lovagrend adománya érkezett tegnap reggel pápára. Klaus Bloss nagymester ezúttal nem bébi ételeket hozott, hanem egy multinacionális lakberendezési áruházlánc termékeiből, illetve ruhaneműből szállított 9 raklapnyi mennyiséget hozzánk. Az adomány szociális intézmények, valamint a családsegítő szolgálat látókörébe tartozó családok kapják meg. Legutóbb februárban érkezett pápára a gyermekélelmiszerekből álló adomány a Teutón lovagrendtől. Az abban lévő bébi ételeket március elején vehették át a pápai családok. A koronavírus világjárvány miatt most érkezett azóta először szállítmány, melyet ezúttal is a Család és Gyermekjóléti Szolgálat, valamint Áldozó Tamás polgármester, a Magyarországi Rendtartomány főnöke vett át a Fiumei utcai raktárépületnél Klaus Blosstól. A németországi Teutón lovagrend nagymestere a határok megnyitása után egyből pápára jött adománnyal, tudtuk meg tőle. Mit dem shutdown den wir hatten mit der Corona Pandemie. A koronavírus járvány a mi munkánkat is akadályozta, hiszen természetesen nekünk is tekintettel kellett lennünk a környezetünkre és a szabályozásokra. Nyilván mi is óvtuk magunk és a körülöttünk élők egészségét, de attól függetlenül, hogy személyesen nem lehettünk kapcsolatban, igyekeztünk és igyekszünk a jövőben is a szállítmányokat eljuttatni a rászoruló emberekhez. Most, amikor újra utazhatunk, első útunk pápára vezetett. Szeretnénk mielőbb bébi ételeket is hozni, ezzel kapcsolatban már zajlanak az előkészítési és szervezési munkák. A koronavírus járvány miatt a magyarországi és németországi Teutón lovagrend közötti kapcsolat intenzitása csökkent, de a vírus helyzet enyhülésével ez megváltozott, és elindultak Németországból az adományokat tartalmazó szállítmányok Magyarországra, illetve más országokba is. A cél, hogy a Teutón lovagrend magyarországi tevékenysége tovább erősödjön, ezért is szükséges az egyesületi szerveződés. Az egyesületi alakuláshoz a 10 lovag megvan Magyarországon. Az egyesület tagja az lehet, akit lovaggá avattak, és azok léphetnek be majd az egyesületbe, és most közben azon is dolgozunk, hogy további kapcsolatokat építsünk ki, és további lovagjelölteket vonjunk be a közös munkába. Az alakulóban lévő egyesületi munka nem csak pápára és környékére korlátozódik. A Teutón lovagrendi egyesület országos tevékenységet vállaló karitatív szervezet lesz, emelte ki Áldozó Tamás. Az adományátadáson Klaus Blosstól megtudtuk azt is, hogy a magyarországi veszélyhelyzet kihirdetése előtt 2 héttel szállítottak le 26 modern elektromos kórházi ágyat az Ajkai Kórházba. S mivel ez az intézmény volt a pápai és környékbeli emberek járványközpontja, különösen örült, hogy oda került adományuk. Dr. Beck Zoltán, a Pécsi Egyetem adjunktusa, vagy ahogy talán többen ismerik, Beck Zoli, a 30Y frontembere lesz a Pápai Református Gyülekezet által szervezett Szívemhez szorítom sorozat vendége a Pannonia Reformáta Múzeumban július 4-én. A zenés beszélgetős alkalom helyszíne a múzeum terasza,
rossz idő esetén pedig az ótemplom lesz. A belépés ingyenes, de előzetes regisztrációhoz kötött. A pápai református gyülekezet 2019-ben indította el Szívemhez szorítom című sorozatát. Az ötlet Farkas Gergely püspöki titkáré volt, a helyszín pedig minden alkalommal a Pannonia Reformáta Múzeum. A találkozók során a résztvevők egy-egy dal vagy vers kapcsán beszélgetnek, együtt gondolkodva a közönséggel. A vendég most Beck Zoli lesz, akit Farkas Gergely invitált pápára. A gondolatébresztő dalokat a zenész válogatja az alkalomra. Ők azért most 3 hónapig nem csinálhatták azt, amit szeretnek. Biztos nagyon sok energia gyűlhetett össze bennük. Másfelől ezek az önálló előadói estek mindig nagyon különlegesek, mindig nagyon személyesek, mindig éppen az aktuális, tehát nem egy begyakorolt sablonos program van, hanem mindig éppen aktuálisan ott alakul a műsor. Beck Zoli beszélgető partnere Farkas Gergely lesz a július 4-én 18 órakor kezdődő alkalmon, mely igazán különlegesnek ígérkezik. Az eddigi Szívemhez szorítom alkalmak is olyanok voltak, amelyek nagyon sokaknak tetszettek, nagyon sok jó visszajelzést kaptunk róla, lélekemelő alkalmak voltak. Én azt gondolom, hogy itt most még inkább rá fog tenni. Ha valaki eljön ide, egészen biztos, hogy egy nagyon fantasztikus élményben lesz része. A helyszín a Pannonia Reformáta Múzeum terasza lesz, de rossz idő esetén is megtartják a rendezvényt, akkor az ótemplom ad otthont a beszélgetésnek. Nyilván azért tekintettel vagyunk. Egyfelől a biztonságra, a rendelkezésekre ezt nem hagyhatjuk figyelmen kívül, valamint nyilván a hely is ad egyfajta befogadó készséget, tehát 100 fő az, akit fogadni tudunk erre a rendezvényre, amely egyébként ingyenes, ugyanakkor regisztrálni kell rá. A regisztráció már elindult, a Szívemhez szorítom Facebook eseménynél jelezhetik részvételüket, akik ott szeretnének lenni ezen az alkalmon. A koronavírus járvány miatt az SK társulat is szüneteltette próbáit, azonban most már ismét találkoznak a tagok, és a kényszerű leállás után folytatják a felkészülést. Ezúttal nem egy humoros darabot választott a csapat, hanem egy lélektani drámát. Agatha Christie Ítélet című színművében van rejtély, gyilkosság, de tulajdonképp ellentmondásos emberi kapcsolatokat boncolgat. Ilyen hangvételű bemutatója még nem volt a pápai csoportnak, s az írónő művei sorában is kakukktojás. A darabot Szabó Dávid rendezi. A cél egy jó ritmusú, érdekes előadás, amely szórakoztat is egyben. A bemutatót késő ősszel tervezi az SK társulat. 25 mezőnyjátékossal és 2 kapussal június 24-én megkezdte a nyári felkészülést a Peruc FC csapata. Az MB3-as labdarúgó bajnokság nyugati csoportjában induló együttes a Peruc stadion edzőpályáján az első héten ráhangoló tréningeket végez. Jövő héttől pedig már minden nap edz. A hetet egy hazai és egy idegenbeli edzőmérkőzés is színesíti. A harmadosztályú pontvadászat augusztus 2-án rajtol. 6 hetes felkészülést kezdett meg a héten a csapat, mely az elmúlt bajnokság beszüntetésekor az 5. helyen állt. Az utánpótlás játékosokkal és néhány próbajátékossal kiegészült keret megfelelő edzettségi állapotban tért vissza. Nagyon jó állapotban volt a csapat, és nagyon jól vették a terhelést, tényleg a terhelési részét, mind a játékot, ugye ketté osztottuk ezt a részt most. És nagyjából az is lett egyébként, olyan szempontból várt dolog visszajött, hogy a fiatalok egy kicsit nehezen kapkodták a levegőt érthetően, hiszen nagyon fiatalok, úgyhogy nagyon oda kell figyelnünk rájuk. Illetve voltak olyan játékosok, akik top állapotban szinte már rendelkezésre állnak, és van köztes csapat, akire sok munka vár, de így együtt én úgy gondolom, nagyon jól néztünk ki tegnap. Mindenki bizakodásra adhatok ott, hogy a legutóbbi csapatból csak 2 hiányoztak. Keserű Bence és Farkas Balázs valószínűleg távozik. A pápai vezetőedző szerint az összeszokottság még sokat érhet. Óriási erőnek tekintem azt, hogy ez a csapat, akivel együtt dolgozok most már több mint egy éve, ez együtt marad, és ismerjük minden egyes mozdulatunkat, tudják a melót, illetve azt a melóra tudok építeni, amit csináltunk. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy ez tényleg így lesz, és a felkészülés sikerülni fog legalább úgy, mint a téli, akkor lehet, hogy jobb csapatunk lesz, mint volt. Lengyel Ferenc bízik benne, hogy az utánpótlás játékosok tudnak élni az eléjük kínált lehetőséggel. Ha a felkészülést végig csinálják, nem maradnak el az edzésekről, és olyan minőségbe, akkor mindenképp azt szeretném, hogy ők a keretbe bekerüljenek, az MB3-as keretbe, illetve mellettük is van célunk igazolni fiatalt, illetve azok a fiatalok, akik még a korosztályukban itt tudnak játszani, azokból is
már egész fiatal srácot is hoztunk fel megnézni, úgyhogy ezt tovább szeretnénk folytatni. A Peruc első felkészülési mérkőzését július 1-én szerdán este 8:30-tól a Tolna megyei Majosi Ese ellen vívja, majd július 4-én szombaton 11 órai kezdéssel Mosonmagyaróvárra látogatnak a sárga kékek. A hétvégén nyári időben lesz részünk, jöjjön az időjárás jelentés. Szombaton az ország nagy részén sok napsütésre számíthatunk, de átmeneti záporok, zivatarok kialakulhatnak. Többfelé élénk lehet a déli szél. A legmelegebb órákban 27-33 fokot mérhetünk. Vasárnap folytatódik az igazi nyári meleg, többfelé kánikulával 27-33 fokos csúcsértékekkel. Kedves nézőink, ezek voltak pénteki híreink. Nézzék majd hétfőn is a híradót, mi várjuk Önöket. Viszontlátásra!